Üdvözlet mindenkinek az idei év utolsó pénteki stratégiák tartalmában. Ebben a videóban folytatjuk a 2 hete elkezdett Ara-History Untold játékot. Aki még nem ismerni az Ara-History Untoldot, annak elmondanám, hogy itt egy körökre osztott nagy léptékű stratégiáról van szó, amely leginkább a Civilization 6 és a Victoria 3 szerencsés párosításaként írható le. Ez a tartalom a pénteki stratégiáknál megszokott tartalmakhoz képest lassabb folyású, magyarázósabb jellegű videónak készült, mivel egyáltalán nem egy egyszerű játékról van szó, eléggé összetett és eléggé sok mindenre kell benne figyelni. Szóval, hogyha még nem játszottál volna a játékkal, de szeretnéd kipróbálni, vagy már megvetted, de nem tudod, hogyan is kéne vele játszani, akkor tarts velem és nézzük, hogyan is tudunk minél sikeresebb és eredményesebb birodalmat építeni Nagy Sándorral és a görögökkel. A játékot pedig az első fejezetnek a 49. körénél hagytuk abba. Alapvetően 3 fejezetre oszlik a játék: ókor, középkor és újkor, vagy modernkor, de ezeken belül is vannak korszakok, és egy-egy kornak a végigjátszása az körülbelül 2-2,5 órába kerül, tehát úgy gondoltam, hogy ezt most több részletre kínálva adom közzé. Annál is inkább, mert hogy egyáltalán nem egyszerű a helyzetünk. Most az történt egyelőre, hogy tovább léptünk egy következő korba, tehát az ókoron belül, most vagyunk a második korszakban, az ókor a nagy korszak, mi pedig a második korszakban, a bronzkorban vagyunk, és itt ugye a kardforgatóktól kezdve a fémrúdon át elég sokfajta új fejlesztésünk van, ezeket majd mind ki is lehet próbálni, már amennyiben lesz a közelben nyersanyag. Ugye még ez is egy jó kérdés, hiszen még nem olyan nagy a birodalmunk, de ezen majd azért fogunk változtatni. Új korszakot értünk el, tehát nem hagytunk hátra egyetlen egy technológiát sem, és most következne a következő korszak, tehát ez az ókoron belüli második korszak, a bronzkor, ahol ennyiféle technológiát lehet kifejleszteni. Ez szám szerint 10 darab technológia, viszont a játéknak az a szabálya, hogy ha már meghatározott számú technológiát kifejlesztünk, akkor léphetünk tovább a következő korszakba, és akkor lesznek úgynevezett hátrahagyott technológiák, amelyeket a későbbiekben már nem tudunk kifejleszteni. A játéknak éppen ezért az a sajátossága, és ezt majd látni fogjuk, hogy például, hogyha ide nézünk, hogy fakitermelőtelep, ezt már sikerült kifejleszteni, mert már sikerült kikutatnunk a kötélfonás technikát. Viszont ezt lehetséges úgy is kifejleszteni, hogyha a kerékkészítést fejlesztjük ki, tehát több alternatíva van, többfajta lehetőség van arra, hogy hogyan haladjunk ezen a technológiai fán. Mivel ez alapvetően egy oktató jellegű tartalom, ezért próbálok a teljességre törekedni, tehát nem nagyon szeretnék hátrahagyott technológiákat, de van arra lehetőség, hogy az ember bizonyos technológiákat ne fejlesszen ki, és ezáltal hamarabb lépjen korszakot. Ennek következtében az egyik célom lesz az erős hadsereg mellett, hogy minél erőteljesebb legyek a tudományok területén, mert hogy jó lenne, hogyha nem nagyon, vagy akár nem is előznének meg a többiek a kutatások területén, hiszen hogyha ezt meg tudjuk oldani, akkor majd én fogom azt diktálni, hogy mikor lépünk a következő nagy korszakba. A nagy képet még azért mindjárt meg fogom mutatni. Itt van a technológiai könyvtár. Tehát ez az első fejezet, az ókori történelmet már befejeztük, most ebben a részben attól függően, hogy hogyan fogunk haladni, megnézzük a bronzkort, és hogyha van rá időnk,
én körülbelül ilyen 1 óra hosszúságúra szánok egy-egy ilyen tartalmat, akkor megnézzük a vaskort is. Ha nem, akkor majd 2 hét múlva, ezt most még nem tudom, hogy hogyan fog alakulni, viszont én magam is szeretném ezt lépésről lépésre felfedezni, mert nagyon sok mélysége van ennek a játéknak. Itt van tehát az első fejezet, amelynek 4 kora van, ókori történelem, bronzkor, vaskor és ókor, és hogyha ezek megvannak, akkor léphetünk a következő fejezetbe, amely már a középkort fogja jelenteni. 3 ilyen fejezet van, egészen a szingularitás koráig tudunk majd haladni. A lényege viszont, hogyha az első fejezetből tovább lépünk a második fejezetbe, tehát mondjuk így, hogyha nagy korszakváltás történik, akkor a 2, 3 vagy 4 leggyengébb nép, ez a játékosok számától függ, az el fog tűnni. El fog tűnni a történelem sülyeztőjébe, automatikusan ki fog esni a játékból. Ez azért lesz nagyon jó, mert ennek következtében azok, akik fennmaradnak, egyre erősebbek lesznek, a kihívás így folyamatos lesz a játékban, és a másik dolog pedig, hogy mivel egyre kevesebb szereplő lesz, nem fog annyira belassulni a végén a játék. A Civilizationnek egy tipikus problémája az volt, hogy a játék, amikor már különösen az 1800-1900-as években voltunk, akkor belassult, és ráadásul azért is vált unalmassá a Civilization a modern korban már, mert egyrésztről be volt lassulva, másrésztről akkor már a lépték is 1 évenként ment. Nem 20 vagy 10 évenként, mint mondjuk az ókorban vagy a középkorban. Itt ezen is segítettek, mert korszakok helyett, ami egy megosztó dolog lehet, de ciklusok vannak, és ennek következtében ugyan nem látjuk azt, hogy pontosan hányban vagyunk, de azért nagyjából be lehet lőni. Na, akkor ennyi magyarázat után nézzük, válasszunk technológiát. Én azt gondolom, hogy kezdjünk el kereskedni, az mindenképpen jó lesz. 6 darab tekintélyt fog nekünk biztosítani. A tekintély az, ami meghatározza azt, hogy mennyire előre vagyunk a nemzetek sorába, és ebben a játékban az a 4 nemzet, amelyik az ókor végén a legkevesebb tekintéllyel rendelkezik, az automatikusan ki fog esni a játékból. Kapunk még egy úthasználati engedélyt, ezt majd meglátjuk, hogy micsoda, illetve lehetővé teszi az árukereskedelmet, a kereskedőházak és a pékségeknek a megépítését. Új esemény a vérző pengék, vagy azt mondjuk, hogy jobb lesz a kapcsolatunk a bizánci birodalommal, de kevesebbet fogunk termelni a főváros számára, viszont gazdagabbak leszünk, vagy azt mondjuk, hogy kevesebb jólét jut a főváros számára, viszont a haderőnk az megnövekszik. A játéknak, ennek a játéknak már egy sajátossága, hogy ugye én úgy kezdtem el ezt az egész játékot, hogy valós idejű térkép környezetben, és miután eléggé sok nép európai, ezért rögtön számos nemzettel találkoztunk. Ugye itt van Bizánc, akik egyébként már egyre gyengébbek, itt vannak az olaszok, itt vannak a perzsák, és még itt vannak a belgák is. Ha békés úton akarunk terjeszkedni, akkor az biztos, hogy erre fele fogunk tudni kiterjeszkedni, és ez egy kulcsfontosságú dolog, hogy ezt a területet minél hamarabb megszerezzük, mert ha a perzsák szerzik meg, akkor bizony csak háborús úton fogok tudni terjeszkedni. És jelenleg nem ez a célom, bár Nagy Sándor eléggé harcias szellem volt. Nézzük akkor a tétlen egységeket, és derítsük föl itt a terepet, valamint úgy lehet mozogni egyébként a játékon, hogyha a bal egérgombot benyomjuk. Tehát itt nem jobb egérgombbal lehet mozogni, a jobb egérgomb csak a forgatást teszi lehetővé. Valamint nézzük meg, hogy hogy állunk az egyetlen városunkban, Athénban, ahol a jóléttel van nekünk problémánk. Nézzük meg, tudunk-e valamilyen olyan fejlesztést eszközölni, ami segíthet a jólétnek a
növekedésében. A kerámia műhely az biztos, hogy kelleni fog, mert különféle tárgyakat fog készíteni, és ezek már lehetséges, hogy majd jólétet fognak nekünk termelni. Például a beltéri WC-ket is ők fogják majd készíteni, boldogságot ad, egészséget ad, de alapvetően ezek nem lesznek rosszak egyébként, úgyhogy akkor szerintem egy kerámia műhelyt azt nyomatunk is. Jó? Játékban itt található a 4 nyersanyag, a 4 fajta nyersanyag, ezek az alap nyersanyagok, de a későbbiekben majd több fajta nyersanyag is jön. Az előző alkalommal én már részletesen elmagyaráztam a kezelőfelületet, úgyhogy azt most nem fogom még egyszer megtenni. Hogyha téged érdekel az a videó, akkor ide belinkeltem, katt ide, és akkor kezd azzal a videósorozat megtekintését. Mondom, ez most egy tipikusan olyan tartalom, ahol próbálok minél alaposabban, minél részletesebben elmagyarázni, hogy mi újság a Futrinka utcában, pontosabban mi újság az Arahisztori Antold és Nagy Sándor királyságában, birodalmában. Illetve a fejezetnek egyik célja lehet, hogy a függőkerteket megépítsük, amik szintén tekintélyt fognak nekünk kölcsönözni. Jó, jöhet a következő kör, és akkor ezerrel arra kéne rámenni, hogy Atén növekedni tudjon, valamint majd egy újabb várost is kéne alapítanunk. És nézzük meg, hogy hogyan vagyunk a perzsákkal. Barátságosak vagyunk, föl tudunk-e ajánlani valamilyen kereskedelmi erőforrást. Fölajánlottuk, meglátjuk, hogy elfogadják-e. Konstantinápollyal is barátságos a viszonyunk, az olaszokkal ellenszenves, de itt van köztünk Konstantinápoly, vagyis Bizánc, az nem akkora probléma, és ha az erősorrendet nézzük, ez eléggé fontos, akkor Xerxész vezet, tehát már csak azért is jóba kell velük lenni, mi vagyunk a másodikak, és azok, akik itt vannak, köztük Bizánc és Kus is, a fejezetnek a végén, tehát az ókornak a végén, ugye ez a 4. fejezetnek a végén el fognak veszni. Nézzük a katonai erőt, hogyan állunk. Majdnem mi vagyunk a legerősebbek, ez jó igazából. Szerintem a bizánciakat meg lehet hagyni, hogy lassan vegetáljanak, nem nagyon fog nekik babért teremni, csak abban az esetben fogom őket megtámadni, hogyha a perzsák itt ezt befoglalják, de hát nagyon remélem, hogy nem fogják. Ja, meg nehéz is, mert én ezt már itt elfoglaltam, tehát ők csak erre terjeszkedhetnek, de akkor előbb ide és ide kéne kiterjeszteni a fennhatóságot. Oké. Hú, az a baj, hogy itt már nem igazán tudok nektek több jólétet adni, bár viszont abból a szempontból meg azért lenne jó, mert ez a Garmir klán, ez kutatást adna nekünk. Jó, szerintem ugyan kevés a jólétünk, de ez az adóbevételünket befolyásolja, és az adóbevétel az nem akkora para, mint a többi. Kereskedelem területén is nyújthatnánk kutatási pontokat, de válasszuk most az öntözést, finanszírozzuk a gyógynövénytermesztést. Ezzel 20-as a jólétünk, hát ez eléggé komoly, de ez igazából az adóbevételt befolyásolja, ugye itt vannak a különböző életminőségi mutatók, a boldogsága Aténnek elég magas, az egészség és a tudás az olyan közepes, a biztonság az elég jó, és a jólét az elég alacsony, de csak 5 körig tart, ez a -20-as málusz. Növekedett viszont a városi szintünk, ez nagyon jó, mert ez azt jelenti, hogy egy újabb élvezeti cikket fogunk tudni ide adni, például mondjuk ezt az ékszert,
Ezzel 10-zel növekszik már is a városnak a jóléte, illetve 15-tel a városnak a boldogsága. Egyelőre jöhet ez az ékszer, ez teljesen jó. Már épül a tealiget, és utána pedig a kerámia műhely is. Fát azt viszont nagyon-nagyon kéne szereznünk. Itt van a fakitermelő telep. Van egy tétlen egységünk, most gyógyulgassál, majd utána neki megyünk a macinak. Kéne nekem még egy felderítő, őt pedig úgy fogjuk tudni majd megoldani, hogy a haderők bevetése. Ugye itt vannak a zónák, itt vannak a különböző fejlesztések. Itt például a magtárat meg lehet majd kerékkel támogatni, hogyha lesz, illetve itt ezeket is meg lehet támogatni különböző fejlesztésekkel. Ezért mondtam, hogy a játék az úgy működik, mint a Victoria, tehát mindenképpen majd ekét is kell nekünk csinálni. Kicsit kinézegetünk, mi a helyzet. Athénban megint lehet építkezni. Nincsen elég vasunk ahhoz, hogy bármit is építsünk, viszont telepeseket most már le tudnánk rakni. Egy újabb város az jó lenne, hogyha lenne, illetve majd itt a függőkerteket kéne megépíteni, de ehhez kerámia edények is kellenek, virágok, illetve különféle kőkori eszközök, amiket meg szintén más fog majd készíteni. A kőkori eszközöket felhasználhatjuk arra, hogy több fát termeljünk, és itt is tudunk majd még építkezni. A műhely az egy nagyon-nagyon fontos dolog lesz abból a szempontból, hogy tudjunk különféle tárgyakat készíteni. A műhelyet pedig ide tudjuk lerakni. Minden egyes kicsi területre egyetlen egy épületet lehet csak építeni. Tétlen tárgykészítő, itt a kerámia műhelynél egyelőre kerámia edényeket tudunk létrehozni. Ha kap ellátmányt, akkor gyorsabban tudja ezeket megtenni. Esemény, ajjaj, örökös háború, 20-szor rosszabb lesz a kapcsolatunk a Perzsa birodalommal. Újabb esemény. Egyelőre halasszuk el a missziót, mert még nincsen lándzsásunk se. Sikerült kifejleszteni a kereskedelmet. Innentől kezdve tudunk kereskedőházat építeni, pékséget létrehozni, illetve lehetővé válik az utaknak az építése is. Mi az, ami kéne nekünk? Nyilvánvalóan a két alapanyag az nagyon fontos lenne. A fa, illetve az anyag, ugye ez a vasanyagot fogja jelenteni. Ha 4 további technológiát kutatunk, akkor már tovább tudunk lépni a következő korszakba. Úgy tűnik, hogy az öntözés pedig nem ebben a korszakban van. Akkor ezt nem feltétlenül jól lőttük be, viszont a kerékkészítés az igen, és a törvénykönyvek is, és ha törvénykönyveket kifejlesztenénk, akkor monarchia korszakába tudnánk lépni. Szakrális szertartások is jó lehet. Jó, a vallással úgyis plusz tekintélyt tudunk szerezni, úgyhogy akkor legyen a szakrális szertartások. Itt még gyógyuljál meg, aztán majd mindjárt ráeresztem az emberkéket. Haderő meggyógyult. Ez mindegyik eléggé veszélyes. Akkor te menjél errefelé. Sikerült a ragadozókat itt megölni, plusz nyersanyagot tudtunk vele begyűjteni, és a gyógyulás után pedig mehettek rá a macira is. Jó, Kus az messze van, az 5 egészség az fontosabb nekem, mint hogy titeket megmentselek az éhínségtől. És ráadásul gyengék is a kusiak. Rábukkantunk egy felderített készletre. Ezt itt gyűjtsétek nekem szépen be, és egyesüljünk újjá. Megpróbálhatunk itt Hersonba is letelepedni, de talán
ez a Milétosz, ez nekünk itt jobb lesz. Akkor menjünk ide Milétoszba, és ha minden jól megy, akkor ezt a 2 területet is be tudjuk majd a későbbiekben húzni. Igen, az a szerencse, hogy itt északabbra azért elég sok hely van, ahol lehet terjeszkedni. Olaszország megtorló jellegű háborút hirdetett Bizánc ellen. Szerintem a bizánciak fogják tudni állni a sarat. Közben begyűjtöttünk némi készletet is, ami által több lett az anyagunk. Atén az megint tétlen város. Próbáljuk meg inkább egy ilyen magtárat tolni, ami által kevesebb lesz a jólét, de még ezáltal sem fogunk tudni növekedni, viszont meg kell nézni, hogy hol van még hely. Hát nem olyan nagyon sok hely van, viszont itt még be tudjuk takarítani az árpát, illetve be tudjuk takarítani utána majd ezeket a sáfrányvirágokat is. Mind a kettő az jó lesz arra, hogy luxuscikként tudjuk majd értékesíteni. Tétlen tárgykészítőnk van, mivel a függőkerthez kőkori eszközök kellenek, ezért akkor jöhetnek a kőkori eszközök. 2 gazdagságot lehet erre áldozni, meg akár még egyszer 2 is, és akkor 3 kör alatt le fog menni egy kőkori eszköz. Érdekes egyébként, hogyha a kőkori eszközöket felhasználjuk, akkor azzal lehet segíteni a kőkori eszközök termelését, de alapvetően azért ez akár reális is lehet. Szerintem kezdjünk el errefele visszamenni. Itt le fog telepedni a Settlers, és ezáltal egy újabb városunk is lesz végre. Új eszményképet tudunk kiválasztani, aki majd fog minket segíteni. A jólét az nekünk nagyon kellene, úgyhogy szerintem akkor Croissoszt fogom választani, mint főtanácsadót, őt kiválasztjuk. És alapvetően, mivel Hannut már nem tudjuk semmire sem használni, mert az 5% növekedés az csak arra fog vonatkozni, hogyha 5-tel kisebb népességkorlátú városról beszélünk, ezért akkor lecseréljük. Az új főtanácsadóm Croissos lesz, és Hannut pedig valahol máshová kéne elhelyezni, ami szerintem mindjárt meg is lesz. Közben megalapítottuk Milétosz városát, így legalább már tudunk magunkkal mit kezdeni. Olaszország is úgy gondolt, hogy bizalmatlan helyett ellenszenvesek leszünk, ez nem akkora probléma, és több esemény is történt. Egy darab tekintélyt kaptunk, ami nem annyira nagyon sok. Szereztünk szörmét, élelmet és lakomát. Az olasz kapcsolatról már volt szó, befejeződött egy új gyűlésterem építése, és innentől kezdve élvezeti cikként tudunk majd ékszert is, illetve lakomát is előállítani. Mivel nekünk a növekedésre van szükség, ezért állítsatok csak elő lakomát, 5 körönként állítanak elő egy lakomát, és ide már adom is. Akár a lakomát is lehetne, de úgy látom, hogy most eléggé boldogok, úgyhogy akkor jöjjön inkább a magtár, abból több van. Következő körben pedig már mindjárt tudunk is terjeszkedni. Nem, már ebben a körben tudunk terjeszkedni. Na, ez nagyon-nagyon jó. Oké. Hát a pénzünk az elkezdett csökkenni, de ez nem akkora para. Azt mondanám, hogy amire nekünk szükségünk van, az mindenképpen, hogy anyagot tudjunk termelni, illetve fát tudjunk termelni. Tehát biztos, hogy kelleni fog nekem ide egy
fa kitermelőtere, és ide pedig egy kőfejtő esemény is történt. Mit szeretnénk? Biztonságot, boldogságot vagy tudást. Ezt úgy nevezzük, hogy sarokkő, és a város területén 100 kör erejéig. Na várjunk csak egy pillanatra. Ilyenkor most itt meg kéne nézni azt, hogy mi kell nekik. Azt mondta, biztonság, boldogság vagy tudás. Boldogságból elég jól állnak, biztonságból nem annyira. Úgyhogy akkor szerintem a biztonság lesz, ami nekünk kelleni fog. A tétlen egységeket pedig elintézzük. És innentől kezdve errefele tudunk terjeszkedni. Az lenne a cél, hogy Atén is tudjon terjeszkedni, és Milétosz is, és akkor egybe tudnánk kapcsolni a területeket. Perzsáknál semleges helyett barátságosak vagyunk, ez nagyon jó. A magtárat közben már fogyasztják az emberkék, és eléggé lecsúsztunk, de mondjuk nem olyan iszonyatos nagy a különbség, az is igaz. Ez a 24 kör, ez viszont eléggé sok lesz, viszont hamar ki fog terjedni a város. Itt Atén miért nem növekszik? Ez egy probléma. Miért nem tudunk növekedni? Erre majd mindjárt rájövök, hogy itt mi történhetett. Szakrális szertartásokat sikerült kifejleszteni, amely által hittérítő kódex, illetve oltár is elérhetővé vált. Most már jöhet a bőrfeldolgozás. Ugye minden alkalommal, amikor egy új technológiát sikerül kifejleszteni, az tekintélypontokat is jelenthet. Messzembria törzsrel még egyel tudjuk növelni a kapcsolatunkat, ami azért lesz jó, mert hogyha az a zöld csík teljesen végig megy, akkor automatikusan oda költöznek hozzánk. Ami rögtön növekedést jelent, újabb területeket tudunk meghódítani, és így tovább. Számos előnye lesz ennek. Hogyha ezek megépültek, akkor itt pedig katonákat fogunk építeni. Milétosszal tudunk terjeszkedni. Sokfajta lehetőség van, mivel fára és anyagra van leginkább szükségünk, de főként most anyagra, ezért akkor Herszont nagy szeretettel be is foglaljuk. Az utakat most már viszont lehet építeni, és akkor itt először Atén és Milétosz között építenék, majd utána pedig jöhet Atén és Pársza között is egy út, mert hogy csatlakozott hozzánk a Messzembria törzs, ami által 50 darab új anyagot kaptunk, amit gyakorlatilag el is építettem az utakra. De ez nem akkora probléma. Sikerült kifejleszteni a bőrfeldolgozást. 2 további technológia után már léphetnénk a következő korba. Lehetséges, hogy a tengeri felderítés is kell majd, de most gondoljunk a harci szekerekre. Új nemzettel találkoztunk, ők pedig az indiaiak, akik bizalmatlannak tűnnek, ami nem meglepő, a két nép első találkozása nem volt felhőtlen. Hát akkor üdv, és majd meglátjuk, hogy mit tudunk ezzel kezdeni. Növekedett Milétosz városi szintje, ezáltal már Herszonnál is tudunk majd terjeszkedni. Én azt gondolom, hogy mindenképpen itt kőfejtőt kéne építeni, annak érdekében, hogy minél több anyagot tudjunk szerezni. 10 000 lakosság növekedést értünk el ebben a szakaszban, ezáltal teljesült az egyik fejezet cél, 150
tekintély plusszal rögtön az élre ugrottunk, méghozzá nem is kicsit, hanem nagyon az élre, mert a többiek így most le vannak maradva tőlünk, de nyilván, hogyha ők is teljesítenek egy fejezett cél eseményt, akkor ez majd még megváltozhat. Nézzünk el erre, hogy mi a helyzet, illetve a lándzsásokkal pedig erre. Itt azért nagyon sok felderítetlen és kiaknázatlan terület van. Gortüs törzsel kéne majd valami diplomáciát végrehajtani. Egyelőre nem vagyunk túl jóban velük. Telepesek, felderítők, hittérítők, az anyaghiány az probléma egyelőre. Itt nem fogunk tudni semmit sem építeni, mert mindegyik zóna betelt. Ebben az esetben sajnos csak az maradhat, hogy vagy begyűjtjük a vagyont, vagy azt mondom, hogy annyi anyagunk még van, hogy telepest építsünk, és akkor erre tudunk tovább terjeszkedni. Egyébként tök kényelmesen, csak nem ártana a belgákkal is jóba lenni. Mert itt azt hiszem, hogy a belgák vannak bizony, de ők barátságosak, tehát nem probléma. Újabb területet tudunk kisajátítani. Igazából azt gondolom, hogy mivel utána szerintem erre fogunk tovább menni, főként nekünk majd a virágok fognak kelleni, ezért akkor rántsuk be ezt a szusztárt, vagy akár ezt a Neissapurt is beránthatjuk, de szusztár az gazdagabb, ráadásul gyapot is található. Elég gyorsan változnak az erőviszonyok, mert közben valaki, akit még nem ismerünk, a második helyre ugrott, Xerxes leszorult a harmadik helyre, Asóka pedig az indiaiakkal a negyedik hely, őt követik a belgák. Egy újabb esemény, bizánciakkal semlegesek vagyunk, vagy jobban leszünk velük, vagy szerzünk 2 füstölőt, és azáltal 20-szal kevesebb lesz a kapcsolatunk a bizánci birodalommal. Igazából a vallást azt így is úgy is ki tudjuk terjeszteni. Az 5 boldogság az nem akkora áldozat, a 2 füstölő az jó lenne, de maradjunk a békésebb megoldásnál. A bizánciak, hogyha jól nézem, akkor úgy is el fognak enyészni a nagy korszaknak a végén, de ez azért ugye még változhat, mert hogy nem sokkal vannak lemaradva az olaszoktól. És az még azért egy jó 2 órányi játék, mire itt korszakot fogunk váltani. Tehát nem árt, hogyha jóban vagyunk velük. Az újabb telepessel én akkor szerintem ide mennék. Ide a növényekhez. Itt pontosan, ahol vagytok. Itt látszik, hogy mennyire értékeli a zónát. Nyilván nem ide fogom letelepíteni, mert akkor a növényeket azt elépítenénk. Az a lényeg, hogyha ilyen 2-es vagy akár 3-as az értékelés, ezt persze meg kell gondolni, akkor már jó. Most 3-asat nem is nagyon látok. Itt a belgákhoz lennénk közel, az nem feltétlenül annyira jó, úgyhogy mivel szükségünk lesz a növényekre, illetve a virágokra, ezért itt akkor az Urálon túl. Ide azért nem lehet terjeszkedni, mert hogy itt hegyek találhatóak. Távolság a fővárostól 7, távolság a tengertől 4, és Kolonneia városát fogjuk létrehozni. Egyelőre nem tudunk semmit sem építeni, nem probléma igazából, mert közben már az élelem is helyrejött, és a gazdagság sem olyan rossz, mert csak 2 veszítünk, sőt az anyag és a fa is elkezdett jönni, úgyhogy akkor jöhet még egy telepes,
legyen minél több városunk. Így első körben. Ez ugye azért a Civilizationben is egy meghatározó dolog volt. És utána majd gondolkodunk arról, hogy a hadsereget is megerősítsük. Itt ez egy nagyon jó dolog, hogy ezt már itt sikerült befoglalni, mert ugye ez a játék, ez valójában azért eléggé terjeszkedéscentrikus, már abban az értelemben, hogyha te nem tudsz elegendő területet elfoglalni, nem tudod növelni a városokat megfelelően, például mondjuk ez az Atén valószínűleg már 5-ös szintű lesz mindig is, de arra nagyon jó lesz, hogy a telepeseket kitermelje magából, mi pedig akkor majd itt is tudunk terjeszkedni, meg itt is, azért elég sok lehetőségünk van, szóval, hogyha te nem tudsz terjeszkedni, akkor egy idő után elfogynak a beépíthető helyek, és akkor ott állsz megfürödve, meg vagy lőve. Hú, itt arany van. Azt kéne, hogy valamilyen erőforrás be tudjunk gyűjteni. Próbáljunk meg erre elmenni, keresztül a belgákon, aztán majd úgy is kiderül, hogy mit lehet ezzel kezdeni. Harci szekereket kifejlesztettük, ezáltal sok minden elérhető, de a lovat már a korábbiakban felkutattuk valamilyen egyéb technológiával. Még egy technológia, és tovább léphetnénk. Szerintem a következő az lehet a kőművesség, és akkor tudunk palotát építeni, sőt, kerékkészítés előbb. A kerék azért mindennek az alapja, ezt lássuk be. Újabb esemény, a csonai törzsel 5-tel jobb lehet a kapcsolatunk. Az imák és fosztogatók esemény kapcsán itt vannak a csonaiak. Ha minden jól megy, akkor be is tudjuk majd előbb vagy utóbb integrálni a városunkba. Hú, ez elég lazán keresztül gyalogolt a belgákon, és egyébként, hogyha akarnánk, akkor ide is tudnánk terjeszkedni, de az olaszokat nem akarom magamra haragítani, bár hát ők most jelen pillanatban egy ilyen kis városállam, gyerekek, úgyhogy az így lehet, hogy ez már marad is, ahogy van. Perzsia és India között a háború az véget ért. Hogy állnak a gyerekek? Úgy állnak, hogy Pezsák a harmadikok, és Asóka a hatodik, és ha megnézzük a katonai erő szempontjából, akkor Asóka az erősebb, még nálunk is egyébként, a Perzsáknál pedig egyértelműen. Igen, lassan el kéne kezdeni egységeket is gyártani, csak ugye ehhez anyag kell, tehát most az a feladatunk így első körben, hogy minél több ilyen kőfejtőnk legyen, és minél több anyagot, illetve fát tudjunk gyártani. Ez nagyon-nagyon fontos, mert máskülönben szintén meg leszünk lőve. Itt most már tudunk íjászokat készíteni. Én azt gondolom, hogy még egy telepest azt be lehet lőni, és akkor több már nem fog kelleni egyelőre. Őt is ki fogjuk mindjárt küldeni. Van elérhető szakértő, akkor a telepes számít szakértőnek. A felderítővel visszajövök, úgy körülbelül idáig. Itt nyilván a belgák annyira nem fognak örülni, hogyha blokkolom a terjeszkedésüket, de szerintem ezt meg fogom tenni, mert itt róka, illetve fehér farkú szarvas is erőforrás van, plusz még ugye ez a mandragóra növények, ami meg nekem nagyon kéne a függőkert építéshez. Tehát ebből a szempontból mindenképpen erről így kéne gondolkodni, hogy ez megtörténjen. Kolonelja városát megalapítottuk, és itt pedig már is sok mindent lehet építeni. Kezdjük rögtön egy gazdasággal, amivel majd a növényeket fogjuk tudni kitermelni,
Alapvetően ide is tudunk neki adni élvezeti cikket, a kosarak az valami miatt kifogyott, adjunk neki lakomát, hogy boldogabbak legyenek, és kéne egy fakitermelő telep is, annak érdekében, hogy több fát tudjunk termelni. Itt anyagot nem annyira tudunk termelni, de majd a későbbiekben az is menni fog. Hát 25-25 kör, nem kevés. Közben már egy új tárgyat lehet készíteni, a kódexet. A kódex az alapvetően arra lesz jó, hogy 10 tudást adjon a város területén, de 134 kör lenne, lehetne bőrrel, faanyaggal, gazdagsággal gyorsítani, most ezt egyelőre nem fogjuk megtenni, szerintem akkor maradunk itt az ékszernél, 167 kör, gazdagságot nem tudok rááldozni, drákakövet nem, akkor ez sem, akkor maradjunk a lakománál. Csak így viszont a pénz az nagyon-nagyon sok lesz. Viszont van gabonánk, meg élelmünk is. Jó, élelemmel tudom kiváltani a pénzt, ki tudom váltani fűszerrel is a pénzt, és ki tudom váltani gabonával is a pénzt. Ez így már jó. És akkor megnézzük másik gyűlésteremben, szerintem ott is gazdagságot, illetve pénzt használok föl arra, amire nem kéne. Hol van itt nekem az ősök háza? Ugye ez jelenti a városházát, itt az ősök háza. Igen, na, ez a probléma. Tehát itt ezt ki lehet váltani, ezzel, ki lehet váltani fűszerrel, illetve ki lehet váltani gabonával, és mindjárt szerintem sokkal jobb lesz a helyzet. És szerintem még itt Milétoszban is valami olyat használunk fel, ami nem kéne. Ide jöhet egy gazdagság, ez mindenképpen, mert azáltal már akkor gyapotot is fogunk tudni termelni. Nézzük meg itt is az ősök házát, igen. Hát itt is ugye a lakoma termelés, ez így történik. Itt is ki tudom váltani fűszerrel, már pozitívban van a pénzünk, illetve gabonával. Felderítő, nézzük meg erre mi van az Urálon túl, ez már tulajdonképpen távol-kelet. Itt van az új asszám törzs, ővelük majd lehet valamit bizniszelni, de csak akkor, hogyha majd megszólítatunk. Felfedeztük a kereket, több mindent már ismertünk, a kereket és a dekoratív vázát még nem, ez újabb 5 tekintélyt biztosít számunkra, jöhet a kőművesség mindenképpen. Új nemzettel találkoztunk, ők pedig az uluk, akik barátságosak. A két nemzet közötti első találkozó eseménytelenül zajlik, ami sokszor a legjobb eshetőség. Üdv! Felajánlhatnánk egyébként ajándékot is. Hát van itt egy pár, amit föl lehetne ajánlani, de nem biztos, hogy szeretném. Egyelőre, amit szeretnék, az egy függőkert építése. Viszont ahhoz még sok minden kell, többek között virág is, és majd úgyis ezt meglátjuk, hogy hogyan lehet. Itt van az új asszám törzs. Barátságos törzsek a nemzet mellé állnak a következővel: lakosság, technológiák, áruk. Jó, majd ők úgy is mondják, hogy mi a szívük vágya. Ez az új Heidi Bard törzs, ez viszont már barátságos, alapból is. És még tudjuk ezt növelni, hogyha föláldozunk 5 boldogságot 5 kör erejéig. Elítéled a bűneiért. Jó, ítélkezzünk akkor, oké. Ők mindjárt csatlakozni fognak hozzánk. Ami azt jelenti, hogy újabb területet tudunk majd kioldani. No, itt kéne akkor döntést hozni, hogy hova telepedjünk le. Igazából szerintem ide Krasszoshoz, vagy akár, hogyha nagyon akarnánk,
ide a partokra is lehetne, de nem akarom nagyon a belgáknak a bajszát húzigálni, úgyhogy akkor Krassos városát fogjuk megalapítani, itt rögtön rókát kapunk plusz erőforrásként, ami majd szörmét fog jelenteni. Na most már mindenből pozitívan vagyunk, bár anyag az még jöhetne. Oké, na ezt kéne itten begyűjteni, és ehhez viszont akkor felderítő kell, úgy 2 erőforrást is be tudunk gyűjteni. Úgy tűnik, hogy ez a rész, ami már hát erősen távol-kelet, ez Kína tulajdonképpen, de úgy tűnik a kínaiak most ebben a játékban nem jutottak szerephez. Ez itt még kiaknázatlan. Lehet, hogy be is fogok ide nyomulni. Függőkert. A 10 kőkori eszköz már megvan, a kerámia edényeket folyamatosan gyártjuk, és 10 virág is lesz majd. Egyelőre semmit nem tudok építeni, tehát lehet, hogy ez tényleg arról fog szólni, hogy telepeseket készítsünk, ugyanis ugye az a probléma, hogy itt ekkora területe van Athénnak. Ide már semmit nem tudok, mert valójában ugye mindenhol már kitették a megtelt táblát, plusz itt ez el is fogyott. A játék az nem mindig jelzi ám, hogy elfogyott, úgyhogy ide berakunk egy ékszert, ami által majd jólétünk is lesz, de lehet, hogy ez ki is fog merülni, tehát akkor nem is tudunk hozzáadni élvezeti cikket, szóval ezt mind lehetne építeni, de mégsem lehet azért, mert nincsen helyünk. És ez azt jelenti, hogy majd máshová kell nekünk terjeszkedni. Menjen még egy telepes, igazából egyáltalán nem baj, hogyha sok városunk lesz, bár ez is egy olyan dolog, hogy van egy városkorlát. Ugye a városkorlát az azt fogja jelenteni, hogy ez lesz a 4. városunk, ez az 5., és akkor az utolsó városunk a 6., mert hogy nem fogunk tudni több várost alapítani mindaddig, amíg államformát nem váltunk. Tehát erre van lehetőség, de csak akkor, hogyha majd fölfedezzük a törvénykönyvet, akkor már lehetünk monarchia is, ami azt hiszem, hogy valamivel többet fog majd jelenteni. Biztos, hogy kéne nekem viszont egy tengerparti kikötő is. Most megnézem, hogy te veled hova tudok én letelepedni, ami jó lehet. Igazából akár ide is le tudnék telepedni, de az a perzsáknak nagyon-nagyon nem tetszene. Itt vannak tengerparti részek, de ezzel viszont meg az a probléma, hogy vagy nagyon közel vannak a belgákhoz, vagy nagyon rosszak az erőforrások, úgyhogy szerintem akkor maradunk itt a Közép-Oroszország területén, ez körülbelül így fog kinézni, és akkor érdemesebb lenne kiválasztani egy olyat, ami gazdagabb, mondjuk akár ez a Káldia, ez jó is lehet, igen, Káldia, jó, és egy kisebb területen. Itt ugyan pont mellette van egy ilyen tigrincs, de azt majd elintézzük. Kolonea városa már is fejlődött, Messzembriát fogom választani. Ugye ez a messzembriai törzsnek az egykori helye, és a következő körben fogok tudni építkezni. Egyik körben létrehozza a követelést, a másik körben pedig lehet építkezni. Itt, ha vadásztábort fejlesztünk, akkor szörmét fogunk tudni betakarítani, illetve itt van nekünk egy tétlen tárgykészítőnk. Ékszert azt próbálhatnák készíteni, de ahhoz meg csak gazdagság vagy nemesfém kellene, úgyhogy maradjunk a lakománál. Élelmet tudok rááldozni, fűszert tudok rááldozni, illetve gabonát tudok rááldozni a szokás szerint. Így is mínuszban van a pénzünk.
És ezt nem tudom így betakarítani, csak úgy tudom betakarítani, hogyha majd a hogyha majd a felderítők ezt betakarítják. Ezt levadáztuk, nagyon jó, begyűjtöttünk 15 anyagot, és akkor mehettek is ide tovább, mert még itt is lesz valami, amit lehet begyűjteni. Kőművességet sikerült kifejlesztenünk, szobor, palota, gízai nagypiramis is elérhető, ezáltal kerámia edényeket, kerámia műhelyt meg már korábban kifejlesztettük. Jöhetnek szerintem a törvénykönyvek, és Atén az még mindig tétlen. Hát most itt van a probléma, hogy vagy felderítőt, vagy telepest hozunk létre, de azt hiszem, hogy most már mivel van anyagunk, most már kezdjük el erősíteni magunkat. Most már kezdjünk el legalább íjászokat készíteni. Egyelőre még nem tudunk harci szekereket, de azok is kelleni fognak. És ami pedig téged illet, ide, Abüdaszba telepedjél szépen lefele. Itt még van erőforrás. Gyógyulás. Begyűjtjük ezt is. Fűszert kaptunk. Mit kaptunk még? Nemesfémeket és sót. Ez már egészen gazdag. Mi van itt kis masztaba-szerűség? Mit keres az itt? Ilyen helyen. Most már tudunk kartforgatókat is, mert hogy fémrudunk is van. Az is jöhet. Most már kezdjük el megerősíteni magunkat. Tartalékosok hozzád, ugye ezt előző alkalommal már mutattam, hogy ezeket szükség esetén tudjuk föloldani. Addig igazából nincsen értelme föloldani, amíg nincsen rájuk szükség, mert hogy csak költségekkel járnak, viszont van arra is lehetőség, hogyha az ember akarja, akkor a megújítás parancsal visszahelyezze őket a tartalék közé. Ez szerintem az egyik frissítésével került bele a játéknak, mert amikor októberben megjelent, akkor ez még nem így volt. Ide majd jöhet egyszer az öntözéses gazdaság, ha már fogunk tudni fémszerszámokat csinálni, az pedig meg majd műhelyben kell. Egyelőre jó lesz nekünk egy gazdaság, most már azt mondom, hogy a faanyagból is elkezdtünk jól állni. Lakoma az természetesen jöhet, az mindig jöhet. És én megnézném a műhelyt, ugye ennek a játéknak azért az a veszélye, hogy az ember hajlamos nem figyelni arra, hogy mit épít. Itt vannak a kerámia edények, ebből 9 darab van és 10 kell, akkor ezek még készülhetnek. Áldozok rá 3 gazdagságot, úgy fogcsikorgatva, pénzt gyakorlatilag, és valahol van műhelyünk is. Itt a kitermelőknél lehet ezt látni, ide mind-mind lehet adni, például ugye ekét, hogy hatékonyabban termeljen, vagy később nehéz ekét. Ezáltal már rögtön 2 fog nekünk termelni, és hol fogok tudni ekét készíteni, ugye ez a minden mindennel összefügg. Műhely, kőkori eszközök már megvannak. Szerintem a következő az lesz, hogy akkor most 5 darab ekét gyártsunk le. Gyorsan, ehhez ló vagy anyag kéne, ez az 56 kör, ez nagyon nem hangzik jól. Ez nagyon-nagyon nem hangzik jól, de valamit pedig ki kéne találni, mert ezek a kőkori eszközök már nagyon elavultak. Egyelőre maradunk így, sajnos. De mondjuk abból a szempontból, hogy eléggé sok várost tudtunk alapítani, egyáltalán nem állunk rosszul. Ha most lenne 50 anyagunk,
akkor új asszám, már kicsit jobban állhatnánk, plusz egy kardforgatót is kapunk, jó? Megfontoljuk az ajánlatot, ez lesz most, megvárjuk, hogy az 50 anyag valahogyan összegyűjjön, ha más nem úgy, hogy valahogyan megszerzem. Például itt van egy felszerelés készlet. Nem lehetne behúzni. Tartok tőle egyébként, hogy lehet, hogy ezek a törzsi harcosok, de ők meg nem tudják behúzni ezt. Egy másik nemzet tovább lépett a vaskorba. Nekünk már elegendő tekintélyünk van ahhoz, hogy tovább lépjünk a vaskorba, de még azért lehet, hogy nem lépnék tovább. Talán vitorlázásra majd még szükség lesz. Gyűlésteremben ezeket tudjuk gyártani, ez teljesen rendben van. És most mivel szükségem lenne arra az egy kardforgatóra, ezért nem fogok semmi olyasmit építeni, amihez anyag kell, hanem megvárom, hogy ez szépen kipörögjön. A kőfejtőhöz viszont nem kell anyag, legyen ide egy kőfejtő, mert az viszont az anyag szempontjából fontos lesz. Tudunk államformát váltani, elérhetővé vált a törvénykönyv, mint fogyóeszköz, illetve a Nemrud Dag nevezetű világcsoda is. Befejeződött a kutatás, tudnánk már tovább lépni a vaskorba, szerintem, hát ez 14 kör lenne. A szövést azt mindenképpen szeretném kifejleszteni. Itt akkor van nekünk, megint ez a tétlen Atén, amivel most lángyásokat nem fogok tudni építeni, de így viszont nem fogok tudni semmit se építeni. Ez nem olyan jó, hát akkor maradunk a vagyonbegyűjtésénél. Egyelőre ezt kiválasztjuk, és akkor legalább egyel kevesebb a veszteségünk. Kormányváltás. Van lehetőségünk a monarchiára váltani, de nem fogok. Mert ez teljesen fölösleges. Nem tudnék több várost építeni, sőt még kevesebb lehetne. Ez, az eszményképek nem is annyira kellenek nekem, inkább ez a fajta dolog, hogy gyorsabban lehessen ezt építeni. De nem akarok váltani. Jó, tehát ezt nem váltunk most. Mert az azt jelenteni, hogy 10-zel kevesebb mindenkinek a boldogsága. Nézzük még ezt tovább. És nézzük, mit lehet építeni. Te lennél Atén? Akár virágos mezőt is. Azon gondolkodom, hogy lehet, hogy az egyik helyet lehetne valami mást építeni, de nem igazán érné meg. Akkor ebben az esetben marad az, hogy begyűjtjük a vagyont, és egyelőre végtelenítve beállítom. Aztán majd meglátjuk. Sikerült megalapítani a Budaszt, és ezáltal pedig itt vannak már a disznók. Egy gazdagság rögtön jöhet is. Gazdagság? Gazdaság. Törvénykönyvet is lehet most már nekünk készíteni. Egy faanyagot már erre lehet áldozni, anyagot nem áldozok, és egy élelmet is áldozok rá. És akkor majd meglátjuk, hogy hogyan fog ez alakulni. Itt van még, ezt itt be lehet gyűjteni. Hol van nekünk a felderítőnk? Csak ezek nem mi vagyunk, ezek az olaszok. Hol vagyunk mi? Kérdeném teljes tisztelete, ide lejöttél alulra. Jó, akkor gyere ide. És ez az új Hyderabad törzs, ez szerintem hamarosan csatlakozni is fog hozzánk. Több rejtett készlet is van itt. Úgyhogy akkor menjünk errefele. Sajnos a harcosokkal nem lehet ezeket begyűjteni, ami szerintem nem feltétlenül jó dolog. Most viszont a pénzzel már valamit kezdeni kéne. India közben megtorló háborút indított a perzsák ellen.
Macikát levadásszuk, és itt rengeteg, de rengeteg készlet van, jaj, ez nagyon jó. Ez nagyon-nagyon jó. És én úgy látom, mintha a perzsák nem is nagyon terjeszkedtek volna. Egy felderítőt mondjuk azért lehetne csapatni, mert tényleg kíváncsi vagyok, hogy vajon mi lehet. Itt ezt gyorsan meg tudjuk változtatni. 50 anyag? Na szó sem lehet róla. Akkor azt majd valahogy máshogy megoldjuk. Jó, ezt a Hydabrad törzset, ezt viszont most lehet, hogy meg tudjuk nyerni az ügyünknek. Diplomáciai kapcsolatok, új Hydabrad törzs, de valószínűleg, hogy akkor az már, amit fölajánlottak, az már elmúlt. Nem baj, itt most elkezdek mindent begyűjteni, a szövést befejeztük. Hoppá! A bizánci birodalom hadat üzent Görögországnak, 40 kör alatt kell megvédeni a várost. Igen. Igen. A mindeneteket. Akkor bevetjük a haderőket egyelőre. Kutatás befejeződött. Szerintem menjünk tovább a vaskorszakba, és a vitorlákat majd föl lehet fedezni. De lehet, hogy nem azért még fedezzük ezt föl. Na most lesz ezzel a probléma, mert akár a fővárost is elfoglalhatják. Bajos napfogyatkozás. Fölkészítjük a hadseregünket, ez eléggé egyértelmű. És akkor most viszont ez mindent borított, mert az azt jelenti, hogy az egységeket kell csinálni. Méghozzá nagyon gyorsan. Szerencsére most már van annyi anyagunk, hogy ez akár működőképes is lehessen. És hát ezzel a kis maradékkal vissza lehet menni, meg szerintem egyébként ezzel is vissza lehet menni. Szerencsére úgy látom, hogy csak ilyen szúnyogokkal próbálnak támadni, de ez mindenképpen fontos lenne, hogy toborozzunk, be tudjuk vetni ezeket. És itt különböző formációkat lehet összehívni, jelen pillanatban még csak az osztagot. Te pedig minél gyorsabban deríts fel ezeket a készleteket, hiszen ezek kvázi ajándéknak minősülnek. Ellenség észlelve. 46, mi pedig 40-nel vagyunk. Még gyűjtenék erre egy kicsit. Ja, igen, itt ezt a vagyonbegyűjtését ezt hagyjuk, és akkor jöhetnek az íjászok, utána pedig, lángyás az elég béna, úgyhogy akkor inkább íjászok legyenek. Akár itt át is tudnánk csapni Bizánchoz, de még egyelőre ezen gondolkodnék, megvárnám, hogy először ők támadjanak. Ha már ilyen kis marharépák voltak, hogy megtámadtak. Ezek meg egyre erősebbek, bár ezek lángyások. Hát, inkább gyere vissza. Gyere vissza, mert közvetett tűzt fog kapni. Ami nem feltétlen szerencsés. Ja, és hogy itt is megtámadtak a jó mindeneteket. Ez így nagyon szemét. Ez így nagyon szemét. Ide is bejöttek. És ezt lehet, hogy be is fogják húzni. Ez így nagyon aljas. Akkor ez azt jelenti, hogy máshol is kell gondolnom arra, hogy fejlődjek. A Kizikosz törzsel viszont most jobb a kapcsolat. Ez alapvetően okés. Itt ezzel van a baj, hogy valószínű, hogy nem is ott van a legnagyobb probléma, hanem itt Krasszosznál. Szerintem neked jobb lesz, hogyha visszamész. Most van egy tétlen városunk, lángyásokat meg lehet építeni, hát meg lehet, igen. Közben még a nagy harciasságban egy eszményképet
is beaktiváltam. Júj. Húha! Hát itt meg fogunk semmisülni, nem kicsit, hanem nagyon. Vannak tartalékosaink, ezeket be is vetjük, úgy mind. Nagyon gyorsan. És Krasszoszt elfoglalták a mocskok. Fú, azért nagyon-nagyon bosszút fogok állni. És itt meg levertek minket. És sajnos ez egy csúnya vereség. Ez egy nagyon csúnya vereség. Menjünk tovább a vaskorszakba. Új területet tudunk ki oldani. Jöhet az arany. Kezdődhet tovább a tobolzás, és mindenképpen az ijászok és minden egyéb is. Közben már viszont itt vannak a bizánciak. Ha megadom magam, próbáljunk meg először békét kötni. Küldök nektek lakomát, jó? Nem keveset. Meg küldök nektek kőkori eszközöket is. Hát ha. Ebből sem keveset. Hát ha sikerül békét kötni. Háborús padhelyzet. Görögország és Bizánci Birodalom közötti háború véget ért. Krasszoszt lerombolták, de nem szerezték meg. Ez nem olyan nagyon rossz dolog, és a javaslatot elfogadták. Ezáltal minden megszállt város a megszálló ellenőrzés alá került, vetélytársak vagyunk, 792 tekintéllyel rendelkezik, én pedig 1000-rel, amivel az emlékezetes fokozatnál van. Érdekes módon most a perzsák és az olaszok fognak majd eltűnni, de én még mindig vezetek. De akkor ebből viszont az a tanulság, hogy innentől kezdve sokkal jobban kell odafigyelni arra, hogy mekkora hadsereget toboroz az ember. Mert különben ebből iszonyatos nagy gázok lesznek. Mindjárt tovább fejlődünk a vaskorba. Befejeződött egy tárgykészítés. Itt most már szerintem akár anyagot is lehet erre áldozni. És közben máshol is véget ért a háború. Igazából még egy telepest is tudnánk készíteni, de én akkor most azt mondom, hogy mindenképpen menjünk rá arra, hogy már hadiflottánk is legyen. Vannak nekünk tartalékosaink, ez tök jó. Már zászlóaljat is lehet majd csinálni, és akkor ezeket be tudjuk vetni, akár égbe, vagy akár sorba is. Ez majd úgyis ki fog derülni. Az ujjasszámmal pedig nem tudunk megegyezni, mert 50 darab anyag kéne hozzá, viszont az mindjárt meg lesz. De most nem tudunk megegyezni. Úgyhogy ez annyira nem jó. Itt viszont még te föl tudsz menni. Errefele. És a bizánciak úgy tűnik, hogy tovább akarnak terjeszkedni, most az olaszok ellen hirdettek megtorló háborút, ami nem baj egyáltalán. És akkor innentől kezdve mindenhol elkezdjük az egységeket beerősíteni, mert ez mindenképpen kelleni fog, illetve valahogyan a pénzünket is helyre kéne állítani. Mi az, ami pénzt fog nekünk majd jelenteni? Itt például, hogyha Milétoszban építünk egy dokkot, hát ugye ez a Kaszpi-tenger, ami itt van, ami valójában egy tó, de ennek mondjuk nagy a fenntartása, tuti, hogy nem. Hentes üzlettel tekintélyt szerezünk, a kereskedőház, na az kéne nekünk.
mondjuk olyan helyre, ahol amúgy sem lenne nagyon nagy hozam, ide a sivatag közepére akár ez be is mehet. Igen, sivatag, félsivatag, ide. Mert a pénz az mindenképpen kelleni fog, hogy ne menjünk tönkre. Jó. Itt Athénban fokozatosan adjuk hozzá a tartalékosokat, a csonai törzsnek, hogyha adunk egy lándzsást, akkor 2-vel jobb a kapcsolatunk, most ez nekem megéri, és elértük ezzel sikeresen a vaskorszakot, amellyel újabb 10 technológiát fogunk tudni kifejleszteni. Rendben van, akkor én ezzel megköszönöm szépen a figyelmet, ez volt az Ara History Untold második részének a bemutatása, most 2 hét szünet következik a pénteki stratégiákba, legközelebb január 10-én láthattok újra pénteki stratégiákat, akkor ismét egy RTS-t, és utána tovább folytatjuk majd kalandozásainkat a görögökkel. Ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Most tehát 2 hétig akkor nem lesznek a szokásos tartalmak, de lesz meglepetés karácsonyi tartalom, illetve meglepetés szilveszteri tartalom is készül, úgyhogy figyeljétek az Andrew City Live-ot, mert lesznek még itt az év végén izgalmas tartalmak. Ja, és hétvégén a Twitch-en folytatjuk a Memoria Police játékot, még nem tudom, hogy szombat vagy vasárnap, de a Twitch-et Andrew City Live-on éritek el, és ott is látni fogjátok, hogy majd kírom, hogy mikor fog ez megtörténni. Mindenkinek kellemes karácsonyi készülődést kívánok, sziasztok!